És akkor a főszerepben én voltam, Kis Andy, az operatőr kamera... Az okni! Igen. Az okni. Szóval, igen. Szóval, az ötlet az enyém, én rendeztem, meg mit csináltam még én? Én voltam a főszerepben, azt mondtam már? Ja, igen. Ez a pénisz volt a kamerás. Mutatkozz be. Ső, Angel Chaos Core. Oké. Ezek meg az autók körülöttünk, amik zavarnak, mert nem lehet lófaszt se hallani. Hát igen, ez van. Meg a kezemen egy bogár. Itt egy csöves bácsi, azt is vett föl. Az nem baj, itt nem veszünk föl. Na, vegyük már fel. Na, szóval. Néhány stat. Stamina, 20 millió. Armor. Jó, rugó leszek, szóval, hogyha miután rugó vagyok, akkor nem kell olyan sok. Akkor mondjuk legyen 10 millió. Ez tiszta olyan, mintha vlogolnék, bakker. Nem? Csinálj. Abba csinálják így. Na igen, fogd már ezt egy kicsit, kösz. Igen, szóval a fegyvereik. A kék volt a main hand. Az egy Illiden hasonlás. Illiden replika. Ezt a sportsvődbe vettem, nem tudom, 15 fontért. De nagyon erős. Egy olyan 25-30 milliós DPS, szóval atomüber. A main hand az nagyjából ugyanígy egy replika. Az a... Most hol tartottam? Main hand meg volt, akkor az offhand. Az offhand volt egy ugyanilyen replika. Az... Offhandet. Vázd meg, ilyen kellékes meg mindent. Na, szóval érted? Hát nem lehet így ezt csinálni. Szóval... Az is egy Uber. Az egy olyan 3,5-4 millió DPS, viszont olyan spelleket nyomott egyfolytában, mint az állat, amit el sem mesélek, mert el sem hinnéd. Ugye? Mi? Ja. Jók voltak a csajok. Érted, csajozik, miközben néz stazol. Nem hiszem el. A ruha az... Na most a ruha az sérült, mert... Elmutatod, hogy hátul kaszos? Itt rá van csulázva. Ez egy harcnak a maradványa. Az egy modern leszart. Egész pontosabban kint feküdtünk a parkba, aztán az, de... Ezt már kivágom. Szóval... Na bezd meg. Szóval eléggé imba vagyok. Most ez komoly? Ő azt hiszi magáról, hogy ő egy hatalmas dobos. Nem hiszem. Hát nem az. Szóval vannak ilyen gondok. De nem baj, mert a lényeg az, hogy ő jól érzi magát így, és ez neki jó. Miért akarom én mindig letenni? Csak talán azért mert fáj a kezem? Na nem baj. Szóval... Fejbe kezed, erősödj. Hát. Na, kapd már be. Szóval... Ez tiszta olyan jó, mint hogyha vlogolnék. Most már tiszta jó. Ez komoly. Most már értem, hogy milyen a kétesnek. Ez jó, csak amikor jönnek az autók meg az emberek, akkor egy kicsit hülyének néznek, és ez úgy nem annyira... Az nem annyira flash. De nem baj, mert ti legalább tudjátok, milyen jó ez. Ezzel kell élnem, szóval... Nem ér egy bokor. Rendőr! Rendőr. Kapjon le! Akar! Na, szóval a téma az, hogy kimentünk teniszezni az Illiden replikáimmal. Nagyon jó volt, meg minden. Láttunk néhány idiótát parkban, mint mindig. Azt szúrnám a... Szúrnád az idiótát? Ezt nem baj ez. Ott ki. Szóval volt ki néhány jó csaj, meg minden, és a kollégám, társam, hát ő egy enyhén nymphomán dolog, szóval, és egy kicsit beteg.
már bogár anyádat. Szóval igazából ez a város, ahogy így végigjövünk, nem tudom mennyire láttad egész idáig a nagy fejemtől. Kurva unalmas. Le kell lőni a zombikat! Nem a Call of Duty, bazd meg. Ja, Vagy Left 4 Dead 2, ugye? ja. Na de, hát igen. Ezek mennek. Ez pedig egy szép ház. Justin Bieber! Egy csicska! Igen. És kb. Erre értem azt, hogy hülyének néznek minket. Az ilyen megnyilvánulásokkal. Ott gurult egy kígyó. Igen. Szakott. Ah. Ó, bocs. Ezt majd editem. Valamint ezt kezdjük. És akkor frissítem a vlogot? Jó, hát... És ennek milyen neve? Hát nekem ez az Illiden replikáim. Annak milyen neve? Skateboard? Nem, az nem lehet. Akkor egy BMW. Visszatok. Nem már. Valami keményet, olyan... Fadarab 4 kerékkel! Jó. Akkor a fadarab 4 kerékkel replikáját kihozza. És akkor majd... Bocsánat, nem tudom mennyit lát. Ennyi elütnek. De nem tudom mennyire látszik az a dolog. Igen. Boldog. És ez a... És ez a lényeg. Tudtam. Vártam. Oké. Menjen rendbe. Ó, ott néznek minket. De jó. Szeretnek minket. Esküszöm, nekiállok vlogolni. Csak kéne hozzá valami komolyabb kamera, meg valami normálisabb, nem tudom, valami. Ember! Ja, valami normális face. Tudod, valami... Érted? Várjál, hány óra? Ezeket 5? Akkor felejtő is a deszkázás. Mert ma megyünk boltba, annyiak hazajönnek fél 6-kor. Jó? Igen? Igen, mert holnap izé van, nagypéntek és csak... Miért nem ezt veszed föl a fasz? Mi? Miért ezt veszed föl a fasz? Ja? Jó, hát nem is ilyen. Szerinted? Ja, csajok. Igen, vannak csajok. Na mindegy. Ők is néztek ránk, na. Majd ha végeztem és fölraklak gépre titeket, ugye? Mondhatod így, hogy titeket, nem? Ja. Akkor majd megnézem, hogy milyenek lettek ők is. Hát igen, meleg van, nagyon meleg. Skyline? Hol? Ó, emberek. Remélem látszik, mert én a napszemüvegtől semmit nem látok. Aha! Na, ma mindjárt megnézzük közelebbről is. Akkor adjál nekem dolgot. Mi? Házakat nem utas. Oké. Szóval adjál nekem néhány dolgot, mert nekem még tartozol néhány dologgal. Na, most itt van 2 labda, ezt belerakjuk ebbe. Egy. Oké. Kupak. Még egy labdának elméletileg nem kell lennie. Hülye. Más? És más elméletileg nem lehet, mert a kulcs ez itt van. A napszemüveget beleraktad. Telefon a zsebembe. Mármint hülye zsebembe, itt foglak. És a 2 izé van itt. Jó. Jó, ez meg az itt is rossz. Viszont ha neki akarok állni vlogolni, akkor kevesebbet kell káromkodni. Te viszont ritka csúvás vagy mindenhol. De nem baj. Azt a román taliba basztott kurva isten basz. Nem áll. Most ezt ki kell vágnom. Ó, de Fuck! Na, arcok vagyunk. Ennyi.
Csá! Hű, de szép a Skyline. Van ott egy Nissan Skyline, és én élek halok a Skyline-okért, azt hiszem, ezt néhányan tudjátok. Most akkor fogom megmutatni még egyszer. Jaj, de gyönyörű vagy. Oké. A jóból is megálltasok. Na most hazáig vlogolni fogok. Hű, de nagyon menőnek érzem magam. De lehet, hogy csak hülye vagyok. Főleg, ha az ember magában beszélget. Az úgy még viccesebb. De ugyanakkor jó. Érdekes. És ezt az emberek szeretik. Most az milyen jó lenne, ha a Google engem is fölvenne. Érted? És akkor a YouTube-nak tudnám csinálni a videókat, és lennének olyan emberek, akik ezt néznék. Szegényti. Az is. Hát jól van. Hát most jut eszembe. Én a laptopról akarom ezt majd föltölteni? Ó, te jó ég. Nincs benne a laptoppal. Csak lassabb, mint a Commodore-om. Ha olyan, akkor lehet, különben gyors tud lenni. A Kán háborút azt nagyon jól viszi. Viszont a kezem már leszakad. Jaj. Oké. Jaj. Oké. Egy kis technikai malőr. Már jó, ez így nem fog menni. Majd később találkozunk.